Pár hónapja édesanyja vagyok, ugyanis megérkezett hozzánk a gyönyörű kisfiam Kristóf. Mellette azonban van egy másik családtagunk is, akire én azt szoktam mondani, hogy a fogadott gyermekem, ő Macskusz a cicám. Míg a kisfiamnál magától értetődő, addig természetesen Macskusznál is nagyon fontos, hogy mindenből a legjobbat biztosítsam számára. És hát az a helyzet, hogy az úrasság nagyon válogatós, úgyhogy én már nagyon sok mindent kipróbáltam, még végül rátaláltam a Previtál alutálkákra. Amikor olvastam a dobozán, hogy magasabb a hús és állati származék tartalma, mint a többi eledellnek, ráadásul minőségi belsőségekből készül, akkor éreztem, hogy ez nagyon jó választás lesz. Szerencsére Macskusz is azonnal kifejezte az elismerését, és rögtön befalta az egészet, majd utána visszatért a kedvenc szórakozásához, az alváshoz. Őszinte legyek, egy picit irigykedem rá, ugyanis mostanában nekem nagyon kevés idő jut az alvásra, ugyanis Kristófka mellett a 24 óra az valóban 24 óra. Ezért jelentenek nagy segítséget a Previtál alutálkák, hiszen csak kinyitom és már tálalhatom is a finom falatokat, utána pedig nem kell mosogatnom, csak egy mozdulat és kidobom a szemetesbe. Az eredel egyébként külsőre is nagyon gusztusos, olyan, mintha egy komplett ebédet adnék a cicámnak. Macskusz most 11 éves, és szeretném, hogyha még rengeteg időt töltene velünk. A Previtál alutálkák változatos és minőségi kínálata ehhez maximálisan hozzájárul. Jól választottunk, ugye, kis cicám?